Maradunk is Németországban. Titokban segítettek hazajutni a német hatóságok egy terrorista feleségnek, erről ír a helyi sajtó. A Németországban született és a neve alapján német nemzetiségű nő a gyerekeivel együtt utazott ki néhány éve Szíriába, azért, hogy csatlakozzon az iszlám államhoz. A kalifátus bukása után azonban szeretett volna visszajönni Európába. A hírek szerint ezt kizárólag a gyerekek miatt támogatták a német hatóságok. Nők és gyermekek várakoznak a földön ülve, körülöttük az iszlám állam ellen harcoló kurd fegyveresek örködnek. Ezek a felvételek március elején készültek a kelet-szíriai Baghouz közelében. A várakozók a terrorszervezet utolsó bástyáját védő dzsihadisták családtagjai voltak, akiket a kurd erők zárt táborokba szállítottak a harcok helyszínéről. A terrorista feleségek és gyermekeik komoly fejtörést okoznak az európai hatóságoknak. Sokan ugyanis nyugati országokban születtek, és eredeti hazájukat hátrahagyva csatlakoztak a dzsihadista terrorszervezethez. A Spiegel beszámolója szerint a német hatóságok titkos akciója segítségével érkezett haza egy ilyen dzsihadista feleség csütörtökön. Carla Steinhauert a repülőtéren azonnal őrizetbe vették a rendőrök gyermekrablás miatt. A nő ugyanis néhány éve német férjét elhagyva szökött Szíriába, és magával vitte három közös gyermeküket is. A hatóságok éppen a két életben maradt kislányára való tekintettel engedélyezték a hazatérést a törökországi táborból, ahová a nő menekült az év elején a frontról. A nőt őrizetbe vették, a gyermekeket édesapjuk felügyeletére bízták. A dzsihadisták és gyakran nem kevésbé radikális feleségeik visszatérését azonban az európai országok többsége élesen ellenzi. Nem akarnak olyanokat visszafogadni, akik csatlakoztak a nyugati értékek elleni harchoz. Különösen, hogy sokuk egyáltalán nem bánta meg a döntését, csak az enyhébb büntetés és a jobb ellátás reményében mennének haza. Egyértelmű biztonsági kockázatot jelentenek a közel-keleti harctérről Nyugat-Európába hazatérő dzsihadisták. Ezt a budapesti migrációs konferencián mondta egy izraeli biztonsági szakember. Josef Kuperwasser kiemelte, ezek az emberek azért mentek el az iszlám állam oldalán harcolni, mert szerintük a nyugat bűnt követett el ellenük. Miután pedig Szíriában és Irakban az iszlamista terrorszervezetet legyőzték, Európában akarhatnak bosszút állni. Elvesztették a háborút a Közel-Keleten, de ettől a világnézetük nem változott meg. Amilyen gyorsan csak lehet, meg akarják dönteni a fennálló világrendet a nyugaton. Ha lehetőségük adódik terrortámadást végrehajtani, végre is fogják hajtani, mondta a szakember. Hozzátette, minden logikának ellentmond, ha egy ország csak úgy vissza akarja fogadni őket. De ha mégis megteszik, potenciális terroristákként kell őket kezelni, zárt táborokban kell őket elhelyezni egészen addig, amíg teljesen biztosan ki nem jelenthető, hogy veszélytelenek. Mint fogalmazott, az állampolgárok biztonságát nem lehet a visszatérő dzsihadisták jogainak alárendelni. Szakemberek szerint a dzsihadisták mellett óriási kockázatot jelentenek azok az iszlamisták is, akik az évek óta tartó menekültáradat leple alatt titokban jutottak be Európába. Egy néhány hete fogságba esett dzsihadista is arról beszélt vallomásában, hogy az iszlám állam nagy erőket fordított terrorista alvósejtek létrehozására. A látszólag hétköznapi életet élő szélsőségesek pedig bármikor készen állnak terrortámadást végrehajtani.